Sziasztok! Megnézzük, hogy a lelkitársak hogyan állnak egymással, mit lehet róluk tudni, mi az, ami jellemzi a jelenlegi helyzetüket. Hol tart az ő kapcsolatuk, mit lehet erről most tudni, meg is nézzük. Talán, mint tudjátok, hogy nálam a lelkitársak azok lehetnek, az én értelmezésem szerint, inkább így mondom, azok lehetnek szülő, gyermek, barát, ismerős, tehát bárki, nem csak a romantikus kapcsolatra gondolok itt, de többnyire azok szoktak megmutatkozni, úgyhogy az itteni, vagy a most az ő kapcsolatukról mit tudhatunk meg, erre vagyok kíváncsi most, hogy mi az, ami az ő kapcsolatukat jelenleg jellemzi. Hát úgy tűnik, hogy nagyon sok akadályon megy keresztül az ő kapcsolatuk, de nagyon stabil és nagyon kitartóak egymás iránt ez a pár. És a középpontban pedig a gyermek van, ami azt mutatja nekem, hogy olyan, mintha ez a kapcsolat egy megújulás küszöbén lenne, és akit a férfi jelöl, személyjelölő jelöl, az nagyon-nagyon sokat agyal és gondolkodik azon, hogy hogyan lehetne ezt a megújulást megvalósítani ebben a kapcsolatban, hogyan lehetne az ő kapcsolatukból valami újat kihozni az eddigiekhez képest. És a leginkább ösztönző számára az a szenvedély, az a vágy, a kémia, amit érez a párja iránt. És akkor megnézzük, hogy milyen akadályok vannak itt, amelyek nehezítik ezt a kapcsolatot, az ő kapcsolatukat, milyen akadályok nehezítik. Erre vagyok kíváncsi, úgyhogy ezt kérünk még az ellenségre. Milyen akadályok vannak itt? Néhány esetben a női fél részéről, tehát akit a női személyjelölővel jelölünk, az ő részéről vannak bizonytalankodások, így lelki elbizonytalanodás, hogy ő most mit akar ettől a kapcsolattól, hogy a reményei azok valódiak-e, valósak-e, kitartson-e még a vágyai, a reményei mellett, vagy inkább menjen tovább, vagy mit csináljon, tehát itt a bizonytalanságot sok esetben okozhatja ez is, de, és akkor a B verziót mondom, az is lehetséges, hogy van egy olyan személy, aki erre a kapcsolatra nagy hatással van, és az ő időnkénti felbukkanása, vagy megjelenése, vagy cselekvései azok, amelyek ennek a kapcsolatnak a bizonytalanságát, a nehézségeit, az akadályait okozzák. És akkor megkérdezzük, hogy a gondolatról mit tudhatunk meg. Hát igen, amit mondtam, hogy itt a férfi jelölővel jelölt személy, ő nagyon-nagyon sokat gondolkodik. Lehetséges, hogy ő meditál is, tehát amikor magába fordul, akkor ő ezen elmeditálgat, hogy most akkor mi legyen, meg hogy legyen, de, mint mondtam, azért az ő érzékeit igencsak megmozgatja ez a kapcsolat, és akkor a vágyakozásra is kérnék szépen. Hát igencsak megmozgatja ez a kapcsolat. Némely esetben, bizony, némely esetben nagyon-nagyon megmozgatja, és folyamatosan gondolkodik rajta, és tervezi azt, hogy újabb találkozás legyen. Lehetséges egyes esetekben, hogy
meg is ígéri, vagy meg is beszélitek azt, hogy lesznek találkozások, úgyhogy ez már megint egy ilyen romantikus kapcsolatról szól, úgy látom, ez a lelki-társi kirakás, ami nem most kezdődött, és ahol nagy szerepe van a kémiának a felek között. De a középpontban az áll jelenleg, hogy hogyan lehetne ezt új szakaszba emelni, ezt a kapcsolatot, hogyan lehetne ezt felrázni, tehát ezt valami új dolgot belevinni. Megnézzük akkor, hogy hogyan gondolnak egymásra a tagjai, a pár tagjai. Ketté kérnék szépen, hogy a férfi hogyan gondol a női párjára, és a nő hogyan gondol a férfi párjára. Olyan, minthogyha mindkét esetben nagyon mély érzéseket mutatnak a lapok, de nem bíznak. Nincs meg egymás iránt az a feltétlen hit, a feltétlen bizalom. Én ezt érzem a bíróból is, és a kevés pénzből is, illetve lehetséges, hogy egyes esetekben itt a női fél azt érzi, hogy a múltban sokkal jobb volt ez a dolog, és hogy ez a jelenlegi kapcsolat, vagy a kapcsolat jelenlegi állapota, az nem elég ahhoz, hogy ez folytatódjon. És akkor még rákérdezek itt a bíróra, hogy arról mit tudhatunk meg. A bíróval kapcsolatban mi az, amit megtudhatunk. Úgy látszik, hogy itt a férfi részéről nem véletlenül van itt ez a bizonytalanság, mert itt nem a szerelemben bizonytalan, nem az érzéseiben bizonytalan, hanem abban bizonytalan, hogy ő képes-e megtartani az ígéreteit. Képes-e, ha itt újrakezdés lenne, vagy egy új kezdet, új szakasz indulna, akkor ő képes volna az ő saját függőségei dacára, vagy a saját gyengeségei felülemelkedni, és azt meghaladva indítani, vagy folytatni tovább ezt a kapcsolatot közöttük. Úgyhogy itt azért van ez a nagyon nagy bizonytalanság, mert azt nem tudja, hogy ez a férfi jelölt személy, hogy ő tulajdonképpen mekkora erővel rendelkezik, mekkora belső ereje van neki. De hát azért nagyon fontos, hogy amikor az ember egy ilyen kapcsolatban van, és vannak érzései, akkor bizony az érzések azok hatalmas plusz erőt adnak, ami korábban el sem tudott volna az ember képzelni, úgyhogy lehet, hogy ezért bizonytalanodik el, mert hogy a múltban erre nem volt példa, hogy ő ilyen viselkedést tanúsítson, és még eszembe se jutott volna hasonló, és most pedig az érzései magával ragadják, és viszik előre, és egy olyan ismeretlen útra, ahol ő még nem járt, és így ezzel nem tudja, hogy most ott mit fog ő csinálni. Hát hiszen ő eddig mondjuk úgy, hogy lehet, hogy teszetosza volt, és soha nem sikerült neki semmi, de hát persze, hogy nem, hát ha nem azzal a párjával volt együtt, akivel kellett volna olyankor, vagy akivel ez így előre el volt tervezve, akkor persze, hogy nem úgy működnek a dolgok. És ez vált ki benne bizonytalanságot. A női fél részéről, mint mondtam, ott lehetséges az, hogy a múltban sokkal intenzívebb volt az érzés, és ez most csitult, vagy pedig, hogy ez az egész kapcsolat igazából csak a múltról szól,
és az ott nem jött össze. De akkor most megkérdezzük, hogy az ajándékra mit kaphatunk, mit tudhatunk meg belőle. És akár is pénzre is. Lehetséges, hogy ők most nincsenek együtt, és pontosan ezek a múltbeli nézeteltérések okozták azt, hogy ők most külön vannak, vagy nem olyan aktív a kapcsolatuk, nem olyan mindennapos, vagy ilyen rendszeres, mint ahogy régebben volt, viszont azt mutatják a lapok nekem, hogy azért értékes ez a kapcsolat a női fél számára. Tehát mindenképpen értékes, csak valahogyan ilyen bizonyságot szeretne. És amit ugye az előbb mondtam, amikor ezt kiraktam, hogy mind a ketten ilyen bizonytalanok. Tehát nincs meg bennük a másik szemében az a bizalom, ami egy párkapcsolathoz kell, vagy legalábbis ami az elköteleződéshez vezethetne, és ezt így nem érzékeltem akkor sem, és most itt a női fél részéről érzem ennek a nagyobb bizonytalanságot, mert a férfi részéről itt a bizonytalanság abból ered, hogy ez egy olyan érzelem, amivel ő nem tud mit kezdeni. Tehát, vagyis nem az, hogy nem tud mit kezdeni, hanem hogy ismeretlen a számára, és nem tudja, hogy ezzel ő hogyan birkózik meg, hogy ez mit fog jelenteni ebben a kapcsolatban. Tehát ezt látom itt most ebben, és akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Mit érez ez a lelkitárs pár egymás iránt, tehát kettőt kérnék szépen, a férfi mit érez a női párja iránt, mit érez a férfi a női párja iránt, és a nő mit érez a férfi iránt. Na, milyen érdekes. Az előbb ugye az jött ki, hogy a férfinál jött ki ez a mélységes mély szerelem, most pedig a férfinál az jön ki, hogy annak a bizonytalansága, amit az előbb is láttunk, annak a folytatása így az érzelmek szintjén is, hogy mi van, hogyha ez csak ilyen felszínes, mi van, hogyha ő csak beképzeli már, mint azt a mély érzelmeket, mi van akkor, hogyha ő nem tudja megvalósítani, tehát, hogy itt, hogy akkor is lehetnek-e ők együtt, és tehát ez egy ilyen, az érzelmeinél ez mutatkozik meg, megint csak ez a bizonytalankodás. De akkor nézzük az özvegyembert, hogy mit lehet tudni. És az örvendezésre is kérnék szépen. Lehetséges, hogy időnként lebeszéli magát arról, amit az előbb is mondtam, hogy nem elég jó, illetve a másik, ami megint csak ismétlődik a korábbiakhoz, hogy itt a körülmények, tehát az a harmadik félnek a jelenléte, az okozza ezt a bizonytalanságot más esetekben. Úgyhogy jó, ami közben volt, csak rengeteg jön egyszerre, amikor rakom ki, és nem mindig tudom elmondani. Szóval itt biztos, hogy például a férfinál belső gyermek probléma van, tehát ő neki ez a nem vagyok elég jó, mit kezdjek én ezzel az érzéssel, tehát őnála állandóan újra és újra bekapcsol az a gátló parancs, amit a gyermekkorában kapott, hogy ne érezz, és ebbe beletartozik az, hogy ne szeress, ne érezz fájdalmat, ne érezz örömöt. Tehát
ez az alapja szokott lenni annak, hogy nem vagyok elég jó. A másik ilyen alapja, vagyis a másik ilyen kiinduló pont lehet az, amikor egy ilyen ne tartoz sehová, amikor a szülők azt éreztetik a gyerekkel, nem tudatosan, hogy a gyermek az most maradjon csendben, most ne örüljön, most ne ezt csinálja, most ne azt csinálja, és később ezt nem korrigálják, hogy bocs, ezt csinálhatod alapban, csak most éppen nem. Tehát és akkor, ha ez így nem történik meg a korrigálása, akkor a gyermeki lélekben ez úgy rögzül, hogy ő nem csinálhat azt, amit akar, ő neki nem szabad örülni, ő neki nem jó az, hogyha így viselkedik, és akkor ilyenekből alakul ki ez a belső gyermeksérülés, és itt szinte biztos, hogy a férfi rendelkezik ezzel, és neki jó lenne, ha ezen elkezdene így dolgozni, legalább, és mindegyik feldolgozás úgy kezdődik, hogy ezzel jöjjön tisztába, hogy mi az, ami vele történt, és miért vannak így az események körülötte. És az én tapasztalatom szerint nem kell feltétlen tudni azt, hogy konkrétan mikor volt és mi történt, mikor alakult ki a gyermekben ez. A lényeg az, hogy magára ismerjen a tünetek alapján, hogy ja, én ezt szoktam csinálni, ja, akkor azt is szoktam, és akkor van erre technika, hogy hogyan lehet elengedni, de erről szólnak a belső gyermekkurzusok, ahol ezt így meg tudjuk beszélni, és a lány, igen, a nő esetén pedig, mint mondtam, nála jelenik meg ez a elképesztően mély szerelem, ami az előbb a férfinál megjelent, hogy szinte belebetegszik ebbe az érzésbe, és akkor kérnék szépen a betegségre, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát ugye éppen ezt akartam mondani, hogy az előbb láttuk, hogy ők nincsenek együtt, és talán ez okozza nála ezt a nagyon nagy félelmeket, szomorúságot, és ezt a mindent, amit ő érez, így a mély szerelmet is, meg a bizonytalan szerelmet is, és itt azt mutatják, hogy a távolság, ami közöttük van, az még a lehetőségét is szinte kizárja annak, mármint a nő fél, hogy itt újrakezdés lehetséges, vagy hogy felvállalt módon történjen meg az újrakezdés. És akkor kérnék szépen még a szerelemre, hogy miért gondolja ő, hogy szinte lehetetlen. Nem bízik a férfiban. Azért, mert úgy gondolja, igen, azt gondolja, hogy túl sokat agyal, illetve olyan otthoni mintái vannak, illetve olyan otthoni eseményei, ami miatt a női fél úgymond magában lemondott erről a kapcsolatról, és akkor itt megint felhívom ennek a veszélyére a dolgokat, hogy ez milyen veszélyes dolog, ugyanis amikor ez még csak meg is fordul egyszer a fejetekben, vagy hát úgy értem, hogy egyszer, hogy újra és újra megfordul a fejetekben, hogy ő tulajdonképpen lehet, hogy lemondott erről a kapcsolatról, akkor azzal ti kvázi azt kéritek a segítőitektől, az univerzumtól, hogy ezt teljesítse, hogy a férfi lemondott erről a kapcsolatról. És ehelyett sokkal inkább a bizakodás javasolnám, azt a bizakodást, hogy át fogja magában gondolni ezt az egészet, tehát hogyha ő sokat agyal, akkor végül is arra fog jutni, hogy ő milyen kivételes szerencsés azért, hogy ilyen kapcsolatban része van, illetve ti is. Tehát, hogy amikor így eszetekbe jut, hogy mit gondol a férfi, meg mit fog csinálni, akkor ezt mindig át lehet terelni, hogy nem számít, hogy ő mit gondol, a lényeg az, hogy ti szerencsések vagytok, hogy egy ilyen nagy szerelmet megélhettek. Tehát ebben segít mondjuk a mindfulness technikák, hogy a gondolatainkat tudjuk
úgymond irányítani, és a negatívról át tudjuk fordítani 1-2 másodpercen belül valami pozitívra, ugyanis akkor az nem egy ilyen kívánság megfogalmazás az univerzum felé, hanem csak egy elinduló gondolat, és mire ezt meglátnák, vagy észreveszik azok a segítők, akiknek ez a dolga, hogy ezt megtalálják, vagy teljesítsék, akkor ők már a másikat fogják megtalálni. Valahogy így tudnám ezt vagy lefordítani emberi nyelvre, mert valahogy így tapasztaltam meg ezeknek a működését. És akkor megnézzük azt, hogy a következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő kapcsolatuk, hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, erre kérnék szépen, hogyan alakul az ő kapcsolatuk. Hát úgy látszik, hogy lelkiekben nagyon vágyódnak egymásra, nagyon hihetetlen módon, és akik most nézik ezt a videót, sok esetben lehetséges, hogy égi támogatást kapnak hozzá, hogy valahogy mégiscsak találkozzanak, és az ilyen nagyon-nagyon kellemes, jó kis találkozás lesz. Nem azt mondtam, hogy biztosan egy hosszú távú kapcsolat alakul ki belőle, bár mindjárt rákérdezünk, hogy miért van itt a házasság, mit lehet erről tudni, miért van itt. Annak ellenére, hogy a szenvedély, a kémia nagyon működik közöttük, mégis bizonyos bizonytalanságot megélnek, de a reménnyel azt lehet korrigálni, és itt egyes esetekben akár hosszú távú kapcsolat is lehetséges belőle majd a későbbiekben. Nem azt mondom, hogy most a következő 1 hétben, mert itt úgy látom, hogy inkább csak az ilyen összefutunk egy randira, amiből bármi is lehet, típusú találkozásra van nagy esély, és akkor az örvendezésre kérnék szépen. És akkor a vágyra is kérek. Hát úgy látom, a férfi részről nagyon-nagyon sok akadály, gondolkodás van itt. Nagyon sokat gondolkodik, hogy jó lenne ez a találkozás, mit hoz ez a találkozás, és sok a bizonytalansági tényező a férfi részéről. Úgyhogy azt látszott itt az elején, hogy itt nagyon esélyes az, hogy legyen köztetek a jövőben találkozás, de itt, amikor már a részletekben kérdezem, akkor meg azt mutatja, hogy sok nézőnél, hát nem biztos, hogy lépni fog a férfi, aki itt érintett. Nem hiszem, hogy ő a gondolkodáson túljutna. Ha túl is jut, akkor is valahogy nem úgy valósul meg, ahogyan azt ti mondjuk várnátok, vagy szeretnétek. Úgyhogy nem, ez nem egy happy endes vég, de minden esetre örülök, hogyha bármit segíthettem nektek, megoszthattam. Ha egyéni kirakást szeretnétek, akkor a lenti elérhetőségen megtaláltok, és a vasárnap délutáni videóban abban valami különleges dolgot is fogok mondani, úgyhogy várjátok, majd igyekszem időben jönni vele, előrukkolni, úgyhogy az különleges lesz mindenképpen. Úgyhogy köszönöm szépen, ha itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a lájkot és
a kommenteket is, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!